Mi a különbség a nyavajgás és a panasz között? Mert óriási a differencia, ezt megláthatják mai vacsora beszélgetésünkből is. A nyomasztó közéleti klímájú, hideg, szmogos, gáz nélküli január hamar kedvetlenné teszi az embert, és ilyenkor könnyen dől belőlünk a panasz. Ami akár pozitív is lehet, de vágjunk bele inkább, nézzük kikkel is. Scheffer Erzsébet egyik legkiválóbb kollégám, az országot fáradhatatlanul járó riporter, apró örömök, hiteles emberek kutatója. Könyveiben, portréiban mindent áthat a kíváncsiság. Erzsi Ercsiben született, korán meghalt édesapja uradalmi számtartó volt. A Nőklapjában saját műfajt alkotott a riport, a tárca és az irodalmi novella ötvözésével. Wolf Katalin balettáncosnő, a Balettintézet után Moszkvában tanult tovább, az Operaház vezető szólistája, a Magyar Nemzeti Balett első magántáncosnője. Kati kislányként kapta Seregi Lászlótól megérzésre Júlia szerepét, és rászolgált. Azóta minden nagy szerepet eltáncolt, 25 éves jubileumán megint Júliává változott, közben Kossuth-díjat kapott, amúgy pedig Itália és a mediterrán nagy szerelmese. Szabó Máté jogász, politológus, egyetemi tanár, tavaly óta Sólyom László makacs jelölési gyakorlatának egyik sikereként ő az állampolgári jogok országgyűlési biztosa, azaz az ombudsman. Tanított és kutatott több német egyetemen, 2 gyermekapja, most is dolgozik az egyetemen, idén ombudsmanként a hajléktalanok, szegények melletti szolidaritás hetét hirdette meg a fagyhalálok közepette. Harkányi Endre színész, a nagyöregek egyike, a Halhatatlanok Társulatának tagja, aki 1957-ben diplomázott, de még ma is játszik, most a Víg Színház társulatában. Ja, és népszerű szinkronszínész, legyen itt annyi elég, hogy Mézga család. Makacs öntörvényű ember a 75 éves Kovács Ferenc, volt olimpiai bronzérmes válogatott labdarúgó, az aranycsapat kispadosa, az utolsó magyar edző, aki európai kupadöntőbe vitt magyar klubcsapatot 1985-ben a Videótont. Volt edző Spanyolországban is, itthon hamar visszavonult, mert nem találta a helyét, manapság gyerekeket figyel, és mindent tud a fociról. És maradva a focinál, itt lesz az íróválogatott egyik oszlopa, Kukorelli Endre költő és író, a Szép Írók Társaságának volt elnöke. Dolgozott irodalmi lapoknál és a Magyar Narancsnál, vezet egyetemi kreatív írásszemináriumot, zsűrizik színházi fesztiválon, és persze leginkább ír a Magyar Mesterek élbolyában. Legyen ma a kiinduló pontunk a felelősségvállalás és a társadalmi összetartás. Mennyire van ez jelen mai közösségünkben? Ha lenne a közösség, akkor megérteni, de szerintem közösség az így nem képződik meg. Tehát ez túl nagy ez a populáció, hogy mint közösség megképződjön. Ami hát tulajdonképpen egy normális dolog, fájlalhatnánk is, meg siránkozhatnánk is rajta, de igazából szerintem nincs ilyen. Tehát itt ezen a társadalmon belül, vagy ezen a mondjuk populáción belül mindenféle érdekcsoportok vannak, ilyen szellemi, lelki, anyagi érdekcsoportok, tehát az érdeke nem pusztán anyagit értem, és ők nagyjából kvázi közösségként funkcionálnak adott pillanatban, akkor, amikor az érdekeik összerántják őket, de egyébként ők sem állnak össze. Tulajdonképpen meglehetősen szétzuhant ez a típusú ilyen 20.-21. századi európai nem tudom, társadalom, amiben élünk. Nem értesz egyet? Hát én ugye egész meglepően sok autós nem autózott a Smog Stop idején számomra. Én azt hittem, hogy ugyanolyan forgalom lesz, mint normálisan, és azért és mindegy a százalék, hogy oszlik meg, de az elég jelentős csoport volt, aki nem kívánt autóval járni akkor, amikor veszélyeztet másokat. Hát én azt gondolom, hogy nem is a közösség, de vagy a rizikótársadalom, van egy ilyen kifejezés, tehát a veszélyek viselésének a közösség az ugye az összekapcsolja az embereket, az terrorista veszély, a gázhiánya, és akkor lesznek érzékenyek arra, hogy megfagynak a közösség bizonyos tagjai, amikor azt hiszik az emberek, vagy azt vélik, hogy holnap majd nekik se lesz fűtésük. Tehát egyébként talán nem tűnne föl. Tehát kialakul egy ilyen veszélyközösség, erről beszél a posztmodern szociológia, tehát hogy a manapság nem a vagyonoknak a különbsége, hanem a rizikók eloszlásának a különbsége vagy közössége kapcsolja össze az embereket, és ez úgy kezd most Magyarországon megértődni. Hát ugye a 70-es évek óta tudjuk, hogy elfogynak a fosszilis energiahordozók, és most akkor ez kézzelfoghatóvá válik hirtelen, és akkor mi jön ebből? Tehát most egy csomó olyan dolog
kerül az emberek asztalára, sajnos, amit tudhattunk, hogy oda fog kerülni, tehát nem lesznek ilyen energia, nem lesz gáz, nem lesz olaj, nem lesz szén se majd, meg majd fa se, tehát ilyen értelemben egy csomó dolog, amiről tudtuk, hogy lesz, az most hirtelen a érezhető, bőrön érezhető negatívan megjelenik, és ez egy bizonyos értelemben közösséget teremt az emberek között. Én is ültem be az autómban, nekem is páratlan a rendszámom, bejöttem hévvel, nagyon élveztem, tudtam olvasni közben, stb. Úgy gondolom, hogy, és közben néztem az utcán a különböző autókat, és láttam, hogy simán mennek a páratlan rendszámú autók, tehát föl sem merül. De ez hagyján, teljesen egyetértek, tehát adott szituációban meg tudsz rántódni, hogy úgy mondjam, a társadalomnak bizonyos szegmense, de alapvetően nem. Tehát az, hogy gyarapodni fognak és össze fognak. Az, hogy ott hemzsegnek az emberek az utcán, mármint úgy értem, hogy a hajléktalanok, és hogy én is simán elmegyünk mellettük, ez helytelen. Ez nem helytelen, hanem ez hátborzon. Első menetben helytelen, ilyen nincs, tehát ilyen a világon nem volt. De van. Nem volt, most van. Nem, régen nem volt. Meg van is. Hát Mittét József Attila nevű költőnk, ugye Hálnak az utcán a Nemzeti Nyomor, ugye kötelező olvasmány. Az tegnap volt. Hát tegnap volt, de hát volt, azt mondta, hogy nem volt. Nagyon negatív élményeim vannak ezzel, oda és vissza. Nincs összetartozás. Nem. Nincs összetartozás. Nincs. Sem is volt. Csak mindig akkor volt, amikor nagyon nagy veszély volt, amikor nagyon nagy baj volt, amikor egymásra voltunk szorulva mindenféle kicsinyes kis dolgokban, amikor összebújtunk, amikor nem volt mit enni, ekkor volt. Egyébként soha. Miért? Ez egész történelem folyamán nem volt. Épp most olvasok egy könyvet, nem tudom, mondhatom a nevét, esetleg Csernok Attila Komáromi ponton híd című könyvét, ami tulajdonképpen erről szól. Hát ez mondjuk társadalmi méretekben, de mondjuk az enyém saját életemben is úgy van. És bizony én is sokszor volt úgy, nagyon sokszor, hogy tulajdonképpen nem érdekel csak a saját kis teritoriumom, és azokra fogtam össze, akit úgy gondoltam, hogy most már tényleg valamit lépni kell. Úgyhogy én ebben... De te színész vagy, te a közösségnek játszol, hát a nézők nélkül nem vagy semmi, ne haragudj. Hát ilyen értelemben te olyan mértékben függő vagy a közösségtől, mint a kevés olyan foglalkozás van, ami ennyire függ. De a közösség is függ tőlem. Hát ez a jó, ezért vagy te a közösség része, te szimbolizálod ezt a közösséget. Várjatok, de a közösség és a közösség az két dolog, de viszont a kettőből sok minden kialakult. A nézőkből is összejött, meg a sportolókból is. Hát még nem láttam közösséget, hogy abból közösség alakuljon. Mindenki vége van, akkor rohannak. Te szoktad olvasni ezeket az X-eket, amikor leírja azt, hogy amikor nem adják el a darabot, közösség lesz az ellenállókból. Az a fajta összetartozás, amit egy színházi előadás produkál, az nagyon jó dolog. Megképződik és szép. Az nagyon jó dolog. 1989 Prága, nem játszanak a színészek, a rendszerváltás kezdete. Tulajdonképpen erről szól a mi életünk, erről a fajta összetartozásról, hogy tudjuk közölni, vagy azokat a dolgokat, amit mi szeretünk, amik fontosak. Hogy aztán utána mi történt társadalmilag, vagy családnak, fogalmam sincs. De az az érzés, amikor játszunk, és érezzük, hogy valami fajta összetartozás van, az fantasztikus jó. Kati? Igen, abszolút egyetértek, az egy közösség, ott ki tud alakulni. Oda bele tudunk bújni, az az igazság, hogy szerencsések. Azt mondtam, hogy én föllakom a hegyen, engem nem érdekel, be kell mennem a színházba 9:30, és akkor smog ide, smog oda, nekem muszáj bemennem. Nem csak mi tehetünk a smogról az autók, azt gondolom. Én is beültem, megmondom őszintén, mert 400 lépcsőt kell fölmenni az iskolához. Igen, én is szégyellem magam. Ez nem mai keletű, hogy nincs összetartozás, ez egy folyamat, és ebbe a folyamatba azok is részt vettek, akik hajdanán a gyerekeket oktatták és nevelték, és azok a szülők is, akik nem tudták a gyereküket nevelni, hanem az utca és egyéb más nevelésekbe vettek részt, és ez rögtön eredményezte azt, hogy a családi összetartozás, majd a nemzeti összetartozás egyszerűen kihalt. Szóval annyival bonyolultabb szerintem a dolog, hogy természetesen
individualisták is vagyunk, meg folyamatosan érezzük annak a hiányát, hogy milyen jó a közösség. Például éppen a futball az egy ilyen őrülten erős közösség teremtő helyzet. És tehát elválasztó is. Igen. Tehát hát minden közösség, egy közösség. Futball egy csodálatos metaforája szerintem a létezésnek, és ott nagyon erősen megképződik például ez a dolog, hogy tud vadidegen emberek között egy őrületes kohézió keletkezni. Szerintem az a legérdekesebb a szint a futball.